Sziasztok! Üdvözlöm a nézőket! Ebben a videóban beszeretném nektek mutatni az amerikai NATO, illetve orosz vagy keleti felszerelésem, kinek melyik elnevezése szimpatikusabb. Mint hogy láthatjátok, a NATO amerikai iránnyal kezdem, azért is, mert ez volt amelyik előbb megvolt. Persze ezelőtt nekem még volt az a régi bocimintás honvédségi ruházatom, de nekem az annyira nem jött be, nem tűnik nekem az annyira modern felszerelésnek. Mindegy, térjünk is a lényegre. Mi az, ami rajtam van? A ruházat, tehát a nadrág és a zubbony, az Taiwanról van. Emerson Gear, ha minden igaz, ez az elnevezése. De mindjárt meg is lesem nektek, ha valóban ide van írva. Igen, Emerson Gear, jól emlékeztem. Mi a mellény? Eichsfield. Most annak a részleteiben nem megyek bele, hogy mi van rajtam, mert akkor ez egy nagyon-nagyon hosszú videó lenne. Az Airsoft Talk 3-ban nagyon-nagyon sokáig beszélgettünk a mellény felépítéséről, illetve a saját mellényemről is sokat beszélek abban a részben. Konkrétan végigmegyek az egészen, hogy mit hordok magammal, meg ilyenek. Található itt egy PTT, ez nagyon fontos a kommunikációhoz például, ami ide jön a rádióba, és már is felhúzom a maszkomat, a szemüvegemet és a sisakomat, és akkor láthatjátok egészbe a felszerelésem, mert így ez így nagyon jó meg minden, csak így nem menjünk be szemüveg meg minden nélkül Airsoft pályára, úgyhogy térjünk is rá. Nos, mint láthatjátok, van rajtam egy sisak, azért nem húztam fel ezt az elején, illetve a szemüveget és a maszkot, hogy együtt tudjak könnyebben beszélni. A másik meg az, hogy a maszkom, a szemüvegem és a sisakom a orosz-keleti szettnél is majdnem ugyanaz, azzal a különbséggel, hogy a sisak az teljesen ugyanaz. A szemüvegben van nekem egy másik színű, zöld színű, ami jobban illik a Digiflórához, majd Digiflórát használok itt meg, hogy láthatjátok multikemet, illetve a maszkból is van nekem egy másik színű, most mosás alatt van, úgyhogy majd a orosz szettnél fel sem húzom, majd csak annyi, hogy itt lássátok, hogy ez így hogy is néz ki pontosan. Mi az, ami a sisakon van, erről részletesebben nem beszéltem egyik videóban sem emlékeim szerint. Van egy kamera, a GoPro Hero 5 Black, nem jó sorrendben mondtam a nevét. Van egy ZTEK-es fejhallgató, mostanában ezt tesztelgetem. Korábban M32-t használtam, nem tudtam be. Jó, szemüveg az is Taiwanról van, a maszk az meg valahonnan eBay-ről lett rendelve korábban. Miért így állítottam össze a felszerelésem? Kérdezhetitek sokan. Hát a multikem az adott volt tekintve, hogy a csapat, amit most vezetek, az annó már, amikor én beléptem, mert nem én voltam az alapító, már multikem egyenruhával rendelkezett, tehát azt meg kellett vennem, ez volt az elvárás. Meg volt a felszerelés, meg volt a ruházat, és akkor utána kellett eldönteni, hogy akkor milyen mellényt, meg ilyeneket használok. A loadoutos videómban láthatjátok, hogy ott még chest riget használtam. Arról nem sokkal utána leszoktam, mert egyszerűen nem azt mondom, hogy kényelmetlen volt, mert nem volt az, csak túl kevés dolgot tudtam rápakolni. Szemben az, amit most láttok, hogy mennyi mindent pakolok a mellényemre, azért elég nagy különbséget lehet felfedezni a kettő szett között. Puskáról beszélek az Airsoft Talk 2-ben. Ez egy Spetsna CA10 Core, ha jól tudom, ez az elnevezése a puskának. Egyszerű red dottal, nekem más nem kell egy red dot. De miért ilyen rövid? Nyilván azért, mert rengeteg CQB-ra megyek. Pisztoly, az is sima OEP. Sokan nem szeretik az OEP-eket, nekem teljesen jó. Az egyetlen problémám vele az, hogy a tár az ilyen pici. De mindegy, ezekről most ne is beszéljünk sokat, tekintve, hogy ez nem feltétlen köthető a NATO amerikai szetthez, egyszerűen csak ezeket a fegyvereket választottam hozzá, egyébként ezt az orosz szettet is használom. Menjünk is tovább szerintem a orosz szettre, ezt csak így be akartam nektek mutatni, ez így néz ki. Miért így néz ki? Mellényes videó, vagy a Airsoft Talk 3-ban elmondom, hogy a mellény miért így néz ki. Sisakról most csak így beszéltem kicsit, miért használok sisakot, könnyebb rárakni a GoPro-t. Sokszor járkálok le alagútrendszerekbe, de ezeket a videóimból mind ismerhetitek. Olyan helyeken játszunk, ahol előfordul, hogy kiáll egy vasdarab, egy tégla,
valahonnan kiáll a falból. Ilyenek előfordulnak, és akkor én inkább azt mondom, hogy legyen sisak. A maszk az meg egyszerűen a fogaim védelme miatt van rajtam. A csősárról leszoktam, mert megsülök benne a télen is. Egyszerűen ez a csősálas, rácsos maszk. Ez teljesen elég, persze nem olyan vastag az anyag, de nekem ez most elég volt. Mi az, amiről még kéne mesélnem? Igazából mindent megtalálhattok a korábbi videóimban. Aki nagyon utána akar nézni mindennek, akkor az Airsoft Talk sorozatot ajánlom nektek. Lesznek még további részek, fogunk beszélni a rádiókról, fogunk beszélni dresszkódokról, tehát most abba sem megyek bele, hogy a multicam itt jó, ott nem jó, amúgy nem jó, mert egyébként a multicam az, szokták rá mondani, hogy mindenhol jó, de sehol sem jó, és nagyjából ez igaz is, hogy például nyáron ez a homokos, sárgás-barnás szín, ez kitűnik a nagyon zöldből, szemben a Digiflórával, amit mindjárt láthattok, teljesen beleolvad a nyári zöld színekbe. Multicam az ősszel jó, kora tavasszal, télen, meg épületben, már ott attól függ persze, hogy milyen színű az épület belülről, mennyire. Tehát az általában vakolatnál, amikor ilyen hulladozó, romos épület van, akkor higgyétek, hogy még a multicam az jobb is, mint egy black multicam. Térjünk át az orosz szetre. Nos, itt is vagyunk az orosz keleti szetnél. Ahogy mondtam, Digiflora, a gyártó az Anatactical, egyébként Greyshopról van a felszerelés. Nagyon sokat gondolkoztam rajta, hogy honnan rendeljem a felszerelést, hiszen számtalan orosz felszerelést áruló weboldal van az interneten, nyilván a legtöbb az Oroszországból hozza a csomagjait, és itt tudjátok, itt a vám, meg ilyen dolgokkal már vannak problémák. Amikor rendeltem a nadrágot meg a zubbonyt, akkor is az ember azt hiszi, hogy nagyon bonyolult ez a vám dolog, és én is azt hittem először. Küldtek ilyen formanyomtatványokat, azt hiszem a DHL hozta. Alá kellett írni egy ilyen nyilatkozatot, hogy nem a Donetsk régióból van, meg ilyenek, és például volt olyan, feltüntették a vámköltséget, ami a Greyshopnál már benne volt az árban, tehát azt szándékosan megnéztem, hogy benne volt az árban, és akkor nézem, hogy most akkor még sincs benne az árban, és akkor nagyon kiakadtam, amikor azt hittem, hogy plusz nem tudom, ilyen 20 pár százalék talán, amit rá kellett volna fizetnem. Nem kellett, de mindenképp nézzetek utána jobban ezeknek a dolgoknak, mint én tettem, mert én is megijedtem egy kicsit, hogy jaj, mégsem olyan egyszerű, mint ahogy gondoltam, de amúgy igen olyan egyszerű volt, mint ahogy gondoltam, csak tudjátok, ezen oldalak között futárszolgálat, weboldal, meg nyilván a vásárok között nincs meg mindig a tökéletes kommunikáció, de lényegtelen, Oroszországból jött azért, ez nem itt van a környékem. A fegyver, amit használok, az a Sima 077F, semmi bajom nincs vele, nagy a súlya, tehát amit egyébként a mellényemen könnyítettem súlyt, az visszajön a fegyveren, az egy 3,5 kilós fegyver lehet talán. 4-nek még talán nem mondanám. Mindegy. Ezt a felszerelést miért így raktam össze, illetve miért van ilyen felszerelésem a multicam mellett, illetve a kérdés teljesen jogosan. Nos, ahogy láthatjátok, színben az azért teljesen más, mint a multicam. Ahogy az előbb is mondtam, a multicam az mindenhova jó egy kicsit, de sehova se jó igazán, míg a Digiflora az például szerintem télen nem használható, nagyon, tehát ha esik a hó, akkor a fehérben zöld vagy nem az igazi, ha meg nem is esik a hó, de nincsenek levelek, stb., akkor a barnás, sárgás színek között vagy zöld, az sem a legjobb, az tényleg a multicam jobb térre, viszont ez a felszerelés, vagy ez a dresscode, ez a mintázat, ez nyáron abszolút szerintem az egyik legjobb választás. Zöld vagy, vannak benne barna foltok, hát ha jól látom 3-4 szín van benne, fekete, barna, világos zöld és sötét zöld, erről csinálunk majd egy közelebbi felvételt. Úgyhogy ez abszolút belemegy a nyári mintázatba.
Miért Chessriget vettem? Ahogy az előbb is mondtam, nyáron használom. Az előbb a Plate Carrierben már csak itt a szobámban, ahol tudom, 30 fok lehet maximum, majd megdöglöttem, nem hogy 36, nem tudom, 36-40 fokba kint szaladgáljak vele, azért az nyáron elég sok. Ez a Chessrig azért jobban szellőzik, tekintve, hogy itt nincsen, ami lefogja a mellkasom, itt sincs, illetve hogy hát, hátul sincs, megmutatom nektek, tehát sokkal jobban szellőzik ez az egész. Amit még észrevettetek az az, hogy nem a tipikus megszokott Digiflórát vettem, ami ilyen egyberuhaszerűség, legtöbben azt használják, legalábbis itt a környéken, hanem konkrétan a Multicam ruházatomnak vettem meg a Digiflórás változatát szinte, ezt lehet mondani, bár a gyártó nem ugyanaz, de a ruházat anyagösszetételileg és dizájnilag abszolút megegyezik a Multicammel. Miért választottam ezt? Tehát egyszerűen azért, mert ez a legjobb szerintem. Nagyon szellőző ez az anyag itt, a térnél is megmaradt ez a szellőzős anyag, bár mondjuk ez kicsit másabb, mint a Multicamnél, mert ugye a Emerson Gear-es szettem, sokkal jobban szellőzik. Nyilván ugyanúgy itt is megvan a térdvédő, mint a másik ruhán, mondjuk szerintem azt az előbb nem láttátok, már nem mutattam meg, de mindegy ott van. Igazából a zsebek is ugyanott vannak, nem, ezen kicsit máshogy vannak, de nagyjából ugyanott vannak a zsebek. Pisztolyt ugyanúgy használom, ugyanúgy van egy övem, csak mondom, a nagyobb különbség a mintázattól eltekintve a két szett között az, hogy ez sokkal könnyebb, sokkal jobban lehet benne futni, jobban, tehát légáteresztőbb, illetve zöld, de hát ezt már mondtam, zöld. Jó. Kérdezhetnétek, hogy melyiket ajánlom a kettő közül jobban. Én személy szerint még mindig a Multicamnek vagyok a híve, mert mindenhol jó egy kicsit, ahogy ezt már nagyon sokat gyára említem a videóban. Míg a Digiflora az nagyon csak nyár környékén használható. De mindenképp azt mondom, hogy nézzetek körül környéketeken, milyen pályák vannak, mikor vannak ott játékok, és az alapján válasszátok a felszerelést. Mert ha például csak erdős pályák vannak nálatok, akkor mégse vegyetek Multicamet, hanem inkább egy Digiflórát. Ha viszont CQ-béztek, akkor meg ne vegyetek Digiflórát, hanem Multicamet, vagy hát ezek a városi dresszkódok, ezek annyira nem jók, ezek az urbán történetek, hogy akkor is inkább azt mondom, hogy Multicam. Ennyi. Ez a videó igazából csak ennyi volt, bemutatni a szettet. Sokat nem akarok arról beszélni, hogy miért úgy raktam össze, hogy összeraktam, mert azt a mellényes videóban láthatjátok, és konkrétan ez is majdnem teljesen úgy van felépítve, mint a mellénye, majd egy-két dologgal kevesebb van rajta. Ezt le fogom mindent tüntetni, mert zavar. Na, pisztoly ugyanott, TQ, ennyi. Sziasztok!